Folyamatosan nyomjon, vagy csak röviden? Az a baj, és nagyon hideg, úgyhogy még több benzin. Hát, Dani. Viszont jó a kerozénszem, vagy benzin. Ma nem sikerült az eszembe, hogy a Radikál túlszívta magát? Na most próbálom. Ami elkezdett mozdulni, tehát gyakorlatilag itt most gázpöccsöket adunk, és mintha itt indulna a közönség felé, de nem teszi természetesen, mert remélem és gondolom le van fékezve, ugye? Két buszok vannak előtte, de nincs rajta fék. Nem vagyok bátorból. Látom a tudatjukat mozogni itt előttünk. Zolika, adod a gázt, vagy Dani? Nem, én fogom a gázt, és a És nincs arcokon. a lábaimnak elállom, és elég masszívan tartom a bokban. Esküvőt nem tudunk elindulni, mert több az ember van itt előttük. Én belépek közben a gépről, és... Jaj! Indulunk? Imádom ezt a videót. Jó, akkor Petra, visszaadjuk a szót, hogy majd pár perc múlva a sorsolás következik. Így A van. Pocket beindul. Pontosan hamarosan kisorsoljuk, hogy kirepülhet a Pocket-től, illetve az is kiderül hamarosan, hogy kik nyerik a holnapi napfutamra a VIP jegyeket a pilótakód játék nyertesek közül. Figyeljetek be, jövünk! Figyelj a műzikemen.hu-ra és nézd minket ki!